EEG, elektródák, agyhullámok. Elsőre talán ismerősen csenghetnek a szavak, ám alig ha tűnhet egyértelműnek, mit is takar ez a pár kifejezés, valamint mi is tulajdonképpen közöttük az a kapocs, ami például egy agykutató számára a mindennapokat képezi. Én Kővári Lili vagyok, a Természettudományi Kutatóközpont kognitív pszichológiai kutatócsoportjának a tagja, és megmutatom, hogyan is néz ki nálunk egy kognitív pszichológiai kísérlet. Lássuk! Kutatócsoportunk az elektroenkefalográfia módszerével vizsgálja a kognitív folyamatokat, azaz a magasabb idegi működések, például a figyelem vagy az emlékezet agyi korrelátumait. Hogyan is lehetséges mindez, egyáltalán mi is az az elektroenkefalográfia? Az elektroenkefalográfia, vagy röviden EEG nem más, mint a nagyagykérgi idegsejtek működése során keletkező elektromos aktivitás elvezetése a hajas fejbőrről. Következésképpen nem egy invazív eljárásról van szó, ami azt jelenti, hogy a módszer semmiféle fájdalmasnak vagy kellemetlennek ígérkező beavatkozással nem jár. Nekünk mindössze egy ehhez hasonlatos, úszósapkaszerű eszközre van szükségünk, melynek segítségével az elektródákat a skalpra, vagyis a hajas fejbőrre helyezhetjük. A lényeg azonban itt található, egy alig 1 forintos nagyságú, igencsak aprócska szerkezetről van szó. Amikor elektródát helyezünk a fejre, egyetlen ilyen kis egységgel több millió idegsejt szimultán, párhuzamos kisülésének az eredményét tudjuk regisztrálni. Az elvezetett jelünk tehát nem más, mint több millió szinkron működést mutató idegsejt aktivitása. Ez a jel azonban meglehetősen kicsi, arról nem is beszélve, hogy anatómiai generátora a nagyagykéreg még nem csupán 3 agyborok által van védve és egyúttal elfedve, de a csontos koponyával, illetve a fejbőrrel és a hajjal is. Ezek természetesen mind-mind védelmi szereppel bírnak, ám számunkra sajnálatos módon igen jó szigetelők is. Ezért legfőbb célunk a jel felerősítése, hogy elvezethetővé, s egyszer mind láthatóvá tegyük azt. Megfelelő eszközökkel azonban képesek vagyunk erre. Az imént vázolt fizikai akadályok tükrében először is fontos, hogy a sapka, ezáltal az elektródok minél jobban illeszkedjenek, így elsőként a fejkörméret ismeretében kiválasztjuk a megfelelő méretű sapkát. Ezt követően felhelyezzük azt. Mivel az arcra is kerülnek elektródák, ezért a bőr természetes zsírosságát kiküszöbölendő alkohollal fertőtlenítjük az érintett felületeket. A szemek köré a szemmozgás regisztráló elektródokat, az orrhegyére pedig a viszonyításként használt referencia elektródot helyezzük. A jelelvezetés elősegítését szolgáló gélt a fejen lévő elektródák alá is bejuttatjuk. Ez lényegében egy klinikumban is használt sós összetételű zselé. A tényleges mérés ebben a helyiségben történik. Ez úgynevezett Faraday-kalitkaként funkcionál, tehát a zavaró ingerek kizárása érdekében fény és hang szigetelt, illetve elektromosan is izolált. Ha mindent elrendeztünk, megbeszéljük, mi lesz a feladat, természetesen gyakorlásra is van lehetőség, majd ezt követően kezdődik a felvétel. Az alany a feladat közben annyit pihen, amennyit szeretne. Noha a kísérlet során egyedül van a sötét, zárt helyiségben, rendelkezünk mind infrakamerával, mind mikrofonnal, tehát látjuk, illetve halljuk is az alanyt, nincs magára hagyva a mérés ideje alatt. Továbbá bármi kényelmetlenség esetén készek vagyunk szünetet tartani, végezetül pedig a kísérlet befejeztével lehetőséget nyújtunk a hajmosásra is. Minden ehhez szükséges eszközt biztosítunk.